Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon nagy szeretettel üdvözlünk. A mai nap egy nagyon kellemes étel, és ahogy szoktam volt mondani, ma is hozzátok a kis sámlit, hüljetek le, nézzétek végig a videót, pontosabban ezt a jóságos kis receptet, és majd én is megyek hozzátok segíteni, hogyha valakinek nem megy, ott leszek veletetek, de higgyétek el, csodálatos, egyszerű az étel, magyaros vonal. Aki múltkor megnézte a somogyi galuskát, elkészítette, az ismételten egy csuda finom ételre számíthatna, de itt egy pici hús is bele van kalibrálva, és teljesen más az elkészítés. Mondom nektek az alapanyagokat, pontosabban meg is mutatom. Hát lényegében kezdhetünk itt a zöldségtéren. Nagyon finom zöldhagyma, újhagyma, csomóshagyma, ki hogy szereti, ki hogy mondja, fokhagyma, zöld arany, petrezselye. Egyébként akinek nincsen zöldhagyma, természetesen működik a jó öreg magyar vöröshagyma. Mostanában egy picit rákaptam, nagyon szeretem, és nagyon szépeket lehet kapni, nem nagy összegért. Mondom nektek a további alapanyagokat: paprikakrém, házi paprikakrém, akinek nincsen nyilvánvaló, meg lehet venni az üzletit, az is teljesen tökéletes. Jó kis zsíros, 20%-os tejföl, házi paradicsompüré, megint csak azt mondva, akinek nincs, jó az üzleti. Egyébként egy szóra kitérve, nyáron nyilván, amikor jönnek a szabadföldi és ízletes paprikák, paradicsomok, akkor ezt a kétféle alapanyagot mindenféleképpen friss paprikával készítem és friss paradicsommal tovább lépvén. Láthattok tojás, lisztet, paprikát, édesnemes piros paprika, fekete bor, só, zsír, és ugye itt a lényegében a főszereplő, a másik főszereplő, mint a galuska, és itt a húsi sertés lapocka van ledarálva. Én nagyon szeretem az enyhén zsíros részeket, és ugye sokkal-sokkal szaftosabb tartalmat is kapunk. Lényegében, amit itt megmutattam, ebből áll össze a recept. Csodálatos, finom étel, azonnal kezdünk, nem mással, mint a húsnak a lepirításával. El is indulhatunk a békési húsos galuskával, pontosabban a húsos részével kezdünk. Amit az előbb nem mondtam el nektek, nézzétek meg, a legnagyobb tárcsán, tehát a legnagyobb lukú tárcsán van áteresztve a hús, 2 csapott evőkanál sertészsír, ennyi mehet hozzá a húsi. Egyébként aki gondolja, az bátran dolgozhat olajjal is. Annyit fogok tenni, hogy itt a legelején egyszerűen jó alaposan ki fogom sütni, le fogom pirítani. Természetesen addig még sót, semmi fűszert nem teszek hozzá. Megyünk menet közben, miközben ez pirul, összevágjuk a hagymát, a fokhagymát, a petruskát, és lassan haladunk ide-vissza. Ez a folyamat körülbelül 8-10 perc alatt meg is van. Összevágjuk a hagymát, a fokhagymát és a petruskát, ez pillanatok alatt megvan. Látjátok a háttérbe, elkezdtük lepirítani a húsit, és ugye, mint említettem nektek, ameddig teljesen a vizet ki nem hajtjuk belőle, addig ez ott fog pirulgatni. Nagyon gyorsan meg leszünk. Itt a zöld hagymánál tudjátok, mint a fehér, mint a zöld része bele fog kerülni az ételbe, csodálatosan fog kinézni, és fantasztikus ízeket fogunk kapni. A fokhagymánál tudjátok mi a helyzet, a ripi-ropi technológia, egyetlen egyszer rányomunk, összeroppantjuk, megzúzzuk, és ebbe a formátumba kerül a hagyma mellé, amit egyszerre fogok hozzáadni az ételhez. Ennyi volt az egész, nézzétek meg, perfecto, odébb toljuk, és jöhet a zöld arany, meg van mosva természetesen minden. Csinálok egy pici kis kupacot, akár 2, egymásba rakom, és jöhet a gorombára vágás. Elértünk ahhoz a szakaszhoz, és egy picivel közelebb is hajolok. Szerintem hallani recseg, ropog, tehát ez azt jelenti, hogy visszasül teljesen zsírjára a húsi, nézzétek meg. Hát ebbe a helyzetbe már elkezdhetjük ízesíteni, és lassan jöhetnek hozzá az alkatrészek. Elsőként a sózás történik meg. Jöhet hozzá gazdagon fekete bors, vagy éppen aki mit szeret. Zöld bors, rózsabors, fehér bors, fekete bors, teljesen mindegy, meg lehet kínálni vele az ételt. Mi nagyon szeretjük, hát mindenki be tudja osztani, hogy mennyi jön ebből a darálóból, mondjuk, mert ebből nem annyira jön, de látjátok, gyönyörű szépen rajta a borsréteg. Ebbe a helyzetbe hozzá fogom tenni a paradicsomot, majd egy nagyon-nagyon picit kiöblítem,
mielőtt valaki a billentyűt nyomkodná, hogy Zoli, benne maradt egy pici, jöhet a paprikakrém, és egyelőre nem teszünk hozzá vizet, hanem ezen a 2 alapon ismételten tovább fogom pirítani. Ez körülbelül megint egy jó 10-12 perc. Tovább is léphetünk, és ahogy szoktam volt mondani, zenefüleimnek, amikor a hús már ebbe a helyzetbe jár, és nem tudom, ha biztos annyira ismertek, hogy akár egy szelet húsnál, akár a darált húsnál, én nagyon fontosnak tartom az igazi jó odapörkölést, a jó odapirítás, lekapatás, természetesen, hogy ne égjen meg. Na, ebbe a helyzetbe annyit fogok tenni, hoztam ide körülbelül egy 4 deciliter vizet, rá fogom borítani, hozom rá a fedőt, és körülbelül a 30-35 percig elkezdem főzni, ugye itt a puhítás a lényeg, utána le fogom róla venni a fedőt, és már megint csak vissza fogom főzni, éppen egy jó erős szaftja maradjon. Jöhet le a fedő, eltelt az idő, és nézzétek meg, egyébként azt nem mondtam nektek, bocsánat, csak ezt itt átugrom, tehát azt nem mondtam nektek, hogy ez a folyamat mindenféleképpen takarékon történjen meg, látjátok, jóformán ez a víz, mivel nagyon lassan mentünk, nagyon lassan főztünk, szinte rajta is maradt. Na, de viszont megpuhult a hús. Jöhet egy pici kakaó, pontosabban fölteszem a hőfokot egy 7-esre, 6-osra, 7-esre, hozzá fogom adni a zöld hagymát, fokhagymát, hozzátesszük a petruskát, és lényegében így már teljesen addig a szakaszig megyek, hogy szinte el fogom főzni róla a lét, a vizet, és egy nagyon kellemes, erős szaft fog képződni, amit majd a galuskával, a nokedlivel össze fogok keverni. Mutatom nektek itt a húsos résznek a végeredményét, és itt ebbe a pozícióba már el is zárom, nézzétek meg, egy nagyon kellemes és sűrű tartalmat kaptunk, de egy nagyon pici szaft azért maradt rajta, remélem tudom ezt nektek úgy mutatni, hogy lássátok, ez egy nagyon picit meg fog hűlni, még a galuska készül, majd akkor is mutatom nektek ennek az állagát, tehát az se szabad, hogy nagyon-nagyon sok szaft maradjon rajta, legalábbis mi így szeretjük, hát majd kipróbáljátok, hogy nektek hogy tetszik, és ugye a zöld hagyma azért került ebbe a szakaszba, rá látjátok, egy nagyon picit még megmaradt a tartása, gyönyörű szép színek lettek, hogyha a legelején teszem rá, mondjuk a vörös hagymánál nem számít, azt rá lehet dobni, tehát ha legelején tettem volna a zöld hagymát, ugye akkor teljesen eltűnt volna belőle. Látjátok, föltettem a nokedlinek a vizet, éppen egy pici kis hőfokot tettem rá, még nem teljesen forj, ugye hát itt az a cél, hogy most ezt lehúzom, azt ide áthúzom ennek a helyére, pontosabban előrébb, hogy jól lássátok majd, és menet közben fölcsavarom, megyünk és elkészítjük a tésztát. El is készíthetjük a nokedlit, a galuskát, kinek hogy tetszik. Ugye hát nagyon-nagyon egyszerű, és mondhatnátok, miért mutatom meg. Hát lehet, hogy éppen valaki csak ezt az egy receptet nézi meg, az legyen tisztában akkor egy nagyon-nagyon egyszerű nokedlinek az elkészítésével. És ugye tudjátok, egy ilyen jó, bő 4-5 személyre tökéletes egy fél kiló lisztes művelet, pontosabban fél kiló liszt, 3 darab egész tojás, 3 deci víz, és mondjuk 2 csapott, vagy éppen félpupos kanál, teáskanál só, ennyi a nokedli. Ugye mondtam nektek, nem egy receptnél, nokedliben létezik keményebb, puhább típusú. Én mindenképpen a keményebbeket szeretem, akár még levesbe is. Aki gondolja levesbe mondjuk a vajas galuskát használja, az a legjobb. Na hát gyorsan össze is dobom, és nem pofázok sokat. Egyszerűen bele fogom ütni. Feleségem mindjárt pofán már, mert teszem a csapba a héját. Na, tehát nagyon gyorsan beleütöm a 3 darab tojást. Semmi extrázis nincsen benne. Hozzá fogok tenni, és itt a só is válogatja. Én erdélyi sóval dolgozom, ez tökéletes nekem. 2 ilyen kis teás kanállal dobtam hozzá, 3 deciliter vizenyő, ennyi az egész, és itt pillanatok alatt már ki lehet keverni egy tökéletes nokedli tésztát. Ugye ez az a tészta, és ezt is szoktam nektek említeni, nem kell agyon dolgozni, tehát majd mindjárt mutatom, ki se kapcsoljuk a kamerát. Egyszerűen, ameddig, tehát nem láttok már lisztes felületet, ki van dolgozva a tészta, tovább abszolút nem kell menni, és föltettük a vizet, azonnal ezt már ki is fogom szaggatni. Látjátok, kialakul a szín is,
Most a színnel kapcsolatban, hogyha valaki esetleg ilyen sapnyább tojással dolgozik, ez azt jelenti, hogy nincsen szép színe a sárgájának, ott egy nagyon-nagyon pici kurkumával tud játszani, egy picit hozzá kell tenni, nem sokat hangsúlyozom, összességén egy ilyen kis késhegynyit. Na, nézzétek meg, ennyi volt a nokedli, a galuska, kezit csókolom, már viszem is és szaggatom. El is készíthetjük a nokedlit, ezt is nagyon sok receptben megmutattam, de nagyon szívesen, ebbe az esetben is, hiszen főleg egy nagyon kellemes, békési, húsos galuskát készítünk el. Na, a lényeg, és mutatom nektek ezt a kis galuska szaggatót, ugye nagyon sok esetben mondtam, mindenképpen be kell vizezni, és mutatom is nektek, egy jó 90 fokos a víz, és nézzétek, gyöngyözik rajta, ugye rátettem előre, de még nem forrósodik annyira át. Nagyon fontos, hogy mind a két oldala nedves legyen. Hoztam egy nagyon pici vizet, egyszerűen szétküldöm rajta, ugye itt is megkaptuk már nedves felületet, és a tésztát, ahogy ráteszem, nem fog megsülni, nem fog odasülni rajta se alul, se felül. Habkátya. Én tudjátok, habkátyás vagyok, tehát habkátyával szaggatok, úgy a legjobb. Egyszerűen megfogom, és belehelyezek már most egy adaggal, így 3 részletbe szaggatom ki, de egy vízbe természetesen. Itt az a lényeg, hogy ezt minél gyorsabban tegyük meg, és mutatom nektek, ez pillanatok alatt meg is van, mint egy hagyományos szaggatóval csináljátok, sokkal gyorsabb az egész, nézzétek meg, egy kupacot pár másodperc alatt már bele is küldtem, nyilván kupacok között belenyúlok egy fakanállal, és meg fogom keverni. Na, nézzétek meg, kezit csókolom, itt az első széria, egy nagyon picit odaütöm, belekeverek, és nézzétek meg, ott úszkál benne 726 darab nokedli, jöhet a második forduló, és azonnal ezt is nagyon gyorsan elkészítjük, utána már csak hozzá kell adni, és látjátok, ide hoztam egy kis szűrőkanalat, ezzel hozzáadjuk a húsihoz a galuskát. Meg is főtt a nokedli, ezt ugye úgy tudjátok megállapítani, hogyha valaki esetleg még nem főzött volna, hogy a forrásponttól körülbelül még egy percig főzitek, meg lehet kavarni, ennyi volt, ebbe a pillanatban el is zárom, hoztam ide egy szűrőt, és egyszerűen le fogom csepegtetni, és így a húsos alapra rá fogom helyezni, és ott össze fogjuk azt kavarni, és lényegében utána mehet is a sütőtálba. Jöhet az összeforgatás, mint említettem, egyszerűen pár mozdulattal ezt meg fogom tenni, és látjátok, pont ez a kellemes, és nem sok szaft, teljes mértékben elég nekünk, és ugye nem mostuk le a galuskát, nagyon fontos, nem is szabad most lemosni, így egy nagyon picit össze is fognak tapadni ettől a kis lisztes felülettől, ugye ami kifőtt a nokedliből. Ennyi az egész, kezit csókolom, húsom arrébb mész, ha meg kérlek, mert itt most jövök a serpenyővel, egy nagyon picit elrébb húzom a tálat, és jöhet is bele, nézzétek meg, maga egy csoda ez az étel. Ezt odébb teszem, egy nagyon picit el fogom simítani, és azonnal kikeverem a tejfölt a piros paprikával, és lényegében mehet a sütőbe. Csodálatos! Hogy érezzük a törődést, összerakhatjuk a fedőréteget, láthatjátok, itt a főszereplő magába készen áll majdnem a sütése, csak hát tudjátok, jön a nagyon nagy kedvenc, legalábbis nekem nagyon nagy kedvencem, paprikás tejföl, nagyon sok rakottas ételnél, rakott ételnél alkalmazom, próbáljátok ki, csodálatos ízvilág, és ugye magába a színek is majd fantasztikusak, amikor egy nagyon picit egy ilyen kis cserepesre meg fogom sütni, majdnem, hogy kemencés állagra fogom sütni. Jöhet bele egy nagyon pici só, látjátok, éppen ennyi, pici teáskanálnyi, 2 kis konszomés kanál, piros paprika, tudjátok, ez a kanál az, amit a csésze levesekhez adnak az étterembe, manipulátorművek, és jöhet a összekeverés, egy nagyon picit le fogom nyomkodni, ne porozzak a paprikával, és utána csomómentesre pillanatok alatt, mint látjátok, elkezdem bekeverni, elkeverni, és így fogom fölhordani már a jóféle húsos galuskánkra.
El is készültünk a kidolgozással jelen esetben. Nézzétek meg, teljesen szépen elkevertem a paprikát. Egy nagyon picit lerázzuk a manipulátort, és már ide is rázhatom akár. Anyag nem vész el, csak átalakul, tudjátok, nem pazarlunk, és lényegében elkezdem ezt a jóféle kis tejfölt fölhordani. Mindenhova teszünk egy kis kupacot, és egyenletesen el fogom kenni. Lényegében kapcsolom be a sütőt, és oda durrantunk neki. Tudjátok, EFA tartalom van, tehát itt már ez emberi fogyasztásra alkalmas, és szinte olyan 230 fokon légkeverésen bátran lehet dolgozni, nagyon szépen meg fogom sütni. Ennyi az egész, nézzétek meg, jusson is, maradjon is, de természetesen fedje be a galuska, galagonya, ki ne száradjon véletlenül. Nagyon-nagyon csinos, nézzétek meg, itt lassan már végzek is. Egy késcsere, 2 balkezes csere, tökéletes, csak a kamera miatt, mert én nem tudok itt forogni. És nézzétek meg, ennyi volt az egész, kapcsolom a sütőt, tesszük be, és gyönyörű szépen tűzpirosan, majdnem azt mondhatnám, hogy inkább egy nagyon-nagyon picit, mintha égetre, de nem lesz éget, meg fogom sütni. Mehetünk is a sütőbe, és csak egy praktikát szeretnék elmondani nektek. Ugye ez egy jó, nehéz étel, pontosabban a tállal együtt azért megvan bőven a súlya. Annyit szoktam tenni, és mutatom nektek a sütőbe, hogy semmiféleképpen én nem a rácsra helyezem föl ezt a sütőedényt, hanem minden esetben beleteszek egy tepsit, ugye ez a súly ne nyomja a rácsot, ennyi az egész. Ha megfogadjátok, bele is helyezem, és egy pár pillanaton belül be is csukom a sütőajtót, kezdődhet a sütés, egy gyönyörű szép színt fogunk rá sütni, amit azonnal meg is mutatunk nektek. El is készültünk ezzel a finomsággal, mutatjuk nektek, egy 35 percig sütöttük, nézzétek meg, ki is emelem, egy csodálatos végeredmény lett. Egy nagyon picit hagyjuk hűlni természetesen, ez azt jelenti, hogy 15-20 perc, utána jövök és kitálalom nektek. Ugye ez most pont nem az az étel, mint egy rakott káposzta, egy rakott zöldbab, vagy társai, tehát itt igazából ez nem marad egy kockába, de nem is ez az érdekes, fantasztikus illatok, és ezt mutattam nektek, mondtam nektek, jó kis cserepes, kemencés hatás, azonnal itt vagyunk. Elkészültünk a békési húsos galuskával, nagyon nagy szeretettel megmutatjuk nektek, így már kitállalt, kikockázott, ha mondhatom formába, hiszen említettem, nagyon nehéz kiszedni úgy belőle, hogy rendes alakja maradjon, de nem is ez a lényeg. A fiaim már itt megszabadítottak 2 kockától, a harmadik a tányérba, szándékosan tálaltam mély tányérba, ezért ne vessetek a oroszlánok elé. Sokkal jobban lehet kanalazni ki belőle, pontosabban villával, de aki szeretné, kanállal is eheti. Nagyon kellemes, húsos, galuskás tartalom, teli, inkább így mondom, fantasztikus ízekkel, benne a jóságos kis hagyma, a durvára összedarált hús, ugye érzitek, amikor eszitek, majd meglátjátok. Na tehát nem is pilázom itt tovább, tényleg egy nagyon finom tartalom. Galuskára, nokedlire kitérve, szerszámot azonnal elmosni, tudjátok, amikor kész van, mivel le nem szeditek soha róla, ha ezt nem teszitek meg. Tehát miközben fölforr a galuskavíz, már benne a galuskával, addig el lehet mindent takarítani, nagyon fontos, ezt szoktam volt mondani. A másik fele 533, érdemes megjegyezni, ugye én nagyon sok embernek tanítottam így meg ezt a galuskát, ezt a nokedlit, aki kérdezte tőlem, mindig elfelejtjük szokni, hogy 533, 500 liszt, 3 tojás, 3 deciliter víz, kezi csókolom, 2 teáskanál só, tehát ennyi egy nokedli. Nyilván, hogyha 1 kilóból csináljátok, akkor duplázni kell minden, nincs nagy jelentősége. A másik még egy nagyon fontos dolog, nokedlinél szaggatás nagyon gyorsan történjen meg, ne ázzon, ne főjön szét az első forduló, míg az utolsót belenyomjátok. Akinek esetleg egy nagyon picivel ez lassabban megy, és ez nem baj, higgyétek el, akkor 2 főzővíz és 2 részletbe tegye ezt meg. Fogadjátok tőlünk nagyon nagy szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel, úgy a hétköznapokra, akár mint most hétvégén,
akár ma, holnap oda tudjátok dobni, és egy csodálatos étel lesz előttetek, vagy éppen a vendégek előtt. Mindenkinek minden jót kívánok, jó egészséget, hamarosan ismét találkozunk. Szevasztok!